Hármat így. Mehet. Mehet. Bazd meg. És majd figyeld meg, hogy megmutatom, hogy mennyire. Gyere. És egyenes a hát. Egyenes a hát. Öcsém. Majd meglátod, Pityu, hogy teljesen kihangolódik. Várjál, kicsit közelebb megyek rá. Rád zoomolok. Egyenes hát. De most nyom ki. Keményen. Várjál. Ez az. Ez az. Baszki. Oké, engedd vissza. Kurva jó, bazd meg. Ez még lehet, hogy egy sok lesz ezekről neki. Kicsi, lehet, hogy még az izé. Várjál. Két guggolás? Úgy érzem, hogy igen. Oké. Mehet. Így. Mehet. Gyerünk. Vigyázzok fel. Egyenes a hát, Pisti, egyenes. Fel ne boruljál. Olyan combod lesz. Öcsém. Magyarország ilyen lábakon áll, öcsém. Tényleg jó a melkasod, majd figyeld meg fogom mutatni neked, Pityu. Még egyet. Baszki. És ez az elszántság. Na most egy nyakban nyomás, segíts neki, Zsolti. Nyom ki. Egy nyak... Nyomás? Igen, nyomás. Egyet, de segítsed, kísérjed egy kicsit. Úgy. Azaz. Ez az, Pityu. Kurva jó. Engedd elé a súlyba. Nagyon jó, bazd meg. Jöhet le. Lassan. Jó. Lassan. Lassan. Jó, oké. Majd óvatosan levesszük.